Morning, Chris. Morning. Oh, yeah. The players look quite downbeat coming off the field on Saturday. Obviously, the heat was a factor. Disappointment with the defeat. How have the players been since then? Yeah, fine. Naturally, straight after the game, with the effort that obviously the boys put in, you're going to be disappointed and a little bit tired as well. But footballers are quite good at quickly moving on. We flew straight here after the game to a really nice hotel, and after a night's sleep, yesterday was back to normal and looking at the game and quite quickly looking forward to tomorrow evening and what we need to do to try and get the right result. Sorry, yeah. A kérdés az volt, hogy a szombati vereséget követően meglehetősen levertnek néztek ki a válogatott játékosai, milyen most a lelki állapot. A válasz pedig az volt, hogy figyelme kell venni a hőséget, valóban volt egy csalódottság a csapatban a szombati mérkőzést követően, de a labdarúgásban gyorsan tovább kell lépni. Egyből a szombati mérkőzést követően a válogatott idejött, egy nagyon jó szállodában van, és most már visszatértek a normális mindennapi rutinban, és a holnapi mérkőzésre koncentrálnak. The BB. Okay. And what was your assessment of the performance? Were Wales too respectful of Croatia? No, maybe not. I don't think that's the right way to describe it. We obviously went with a game plan, and did some things in it very well. And obviously, when you lose, there's things that we could have done better. I don't think there'll be many teams that go and play Croatia away and create the number of chances, good chances, to score like we did. That makes it disappointing because we didn't take enough of them to get something from the game. They were a very good team, as they've proven in the past. And on another day, like I say, we could have come away, with a point or more. So, yeah, disappointing from that aspect. But we know in this sort of format that sometimes quite quickly you get a chance to move on, and if things go well in the next game, then the previous game can sort of be brushed aside and put us in a really good position. So it's another challenge tomorrow night. It's a difficult one, but you just get a sense from around the squad that it's one everyone's really looking forward to. A szombati vereségre vonatkozott a kérdés, hogy talán túlzottan tisztelte a Walesi válogatott a horvát ellenfelét. A válasz pedig az volt, hogy talán nem ez a megfelelő szó a tisztelet. Úgy gondolja Chris Gunter, hogy jó volt a hozzáállás, meg volt a válogatottnak a maga terve sok, és nincs sok olyan válogatott, amely Horvátország ellen idegenben ilyen sok helyzetet ki tudna dolgozni. Csalódottsággal tölti el az, hogy ebből nem sikerült gólt szerezni. Horvátország egy nagyon jó ellenfél, a múltban ezt már többször is bebizonyították, de mindenképpen csalódás, hogy a Walesi válogatott nem egy ponttal vagy többel távozik, de tudjuk, hogy ez egy olyan versenykiírás, ahol gyorsan megadatik az a lehetőség, hogy az ember kijavítsa a hibáját, és ezt elfeledtesse a szombati vereséget. Egy nehéz kihívás vár holnap a Walesi válogatottra, de igyekeznek ehhez felnőni. And you had a little bit of a walkabout in Budapest. You see how many fans are out here. You know how many were in Croatia. Kind of must remind you of Euro 2016 in a way. The number of fans that are out supporting you, and that hunger to be at the Euros again next year. Yeah, well, I think that's one of the things that's a given at the minute with the Welsh football team in terms of the support that we get. I've had a lot of messages, people trying to get tickets, obviously, and I know a lot have travelled without. And yeah, it's fantastic, and it sometimes it can give you that extra little boost to know that the effort that people make to come, especially at this time of year, the expense that it costs, to come and travel and support us. We've had experiences of very good support before, like you touched on. And yeah, that's something that we're striving back to, and that's why we work as hard as we do, to try and achieve, getting back to a major tournament. But a note on the fans that their support is incredible. I think they know how much we appreciate it, and as long as they can continue to do that, then the squad, rightly so, fully respects them, and the more fans we have, the better.
A válogatott járt egyet sétált Budapesten tegnap, és az volt a kérdés, hogy mennyire fontos a Walesi válogatottnak a szurkolók támogatása, és hogy mennyire emlékeztető ez talán a 2016-os Európa-bajnokságra, ahol ugye a Walesi válogatott ilyen szépen teljesített, és mennyire jó lenne újra ott lenni. A válasz pedig az volt, hogy nagyon jó, hogy valóban megvan a válogatottnak ez a szurkolók részéről a támogatottsága, elképesztő érzést ad, és néha pont ez a szurkolók támogatása adja meg a válogatottnak azt az extra plusz löketet, amire szükség van. Főleg az év ezen szakaszában nagyon jól tudja a válogatott, hogy az év ezen szakaszában mennyire nehéz kísérni a válogatottat, de maga a válogatott is ezért dolgozik ennyire keményen, hogy visszaadjon valamit a szurkolóknak. És a szurkolók is nagyon jól tudják, hogy ez a fajta támogatás mennyire fontos a válogatott számára. And talking about Euro 2016, do you think that squad had longer to grow and to develop than perhaps this current group of players have got? Have they got to grow up really fast, do you think, these youngsters, because the Euros are just around the corner and everyone wants to get there next year? Yeah, everyone wants it yesterday. It's just something that, you know, every game, you know, you're judged on, and whenever a squad is ready or not ready, you know, you can only sort of look back and see that, you know, for sure. You know, but there could have been more experienced players playing on Saturday and not got the right result, and people would have said, you know, why not play some of the younger ones? So it's always the way in football. There's always ifs and buts. You know, but we've proven in the past with a lot of the younger players that, you know, they've had their chance and they've performed. So no, as a squad, I think we've got a really good balance. We've got, you know, players that have experienced a lot of international football and others that haven't, not so much, but have played and done really well. So that's the manager's choice in terms of what team and tactics he plays, but he knows that he's got a squad that, you know, whoever takes to the field are one that are ready to do the job. And off the pitch, in terms of what's around the squad and the group, is as good as ever, and it's one that, you know, that's why I feel, you know, we're in a really good place and still looking very much forward. 2016-os EB csapatával hasonlította össze a kérdező a mostani válogatott, hogy talán a 2016-os EB válogatottnak több ideje volt felnőni, beérni, mint a jelenlegi fiatalabb válogatottnak. És a kérdés az, hogy készen áll-e ez a mostani keret erre a megmérettetésre. A válasz pedig az volt, hogy amennyiben Horvátország ellen egy tapasztaltabb kerettel álltak volna ki, akkor lehetett volna azt mondani, hogy miért nem a fiatal csigókat játszhatják. Mindig van, ha a labdarúgásban, de a fiatalabb játékosok is jó néhányszor már bebizonyították, hogy milyen jó színvonalon tudnak teljesíteni. Úgy gondolja, hogy kiegyensúlyozott maga a válogatott, ami a tapasztalat és a fiatalság elegyét illeti, és a nemzetközi futball terén is már bebizonyították, hogy a fiatalok is jól tudnak teljesíteni. Mindenképpen a szövetségkapitány választása, a csapat összeállítása és a taktika kidolgozása, de bizonyos, hogy amelyik csapat pályára lép, az készen is áll a feladat teljesítésére, úgyhogy jó helyen van a válogatott, jó helyen tart, és várják a holnapi összecsapást. Wants to go next, Alex? Yeah, thank you. Hi Chris, Ryan touched on it in his press conference, but as a group of players, do you feel like you have to take something from this game, even though there is a long way to go in the group? Well, we certainly want to. Again, you know, we won't know, you know, until the group sort of finished if we needed to or not. You know, but in terms of the group and results and fixtures, we know, I think, that teams will take points off each other. You know, you could be here until midnight sort of working out what results will be and what points teams will finish on and where they'll finish. I think, you know, for us it's an important game because it's the next one. Obviously then there's the break and we come back and we have a lot of games in a short space of time, but it's obviously a big game because we're playing against a team that has started the group well and got some good results. So whenever you can come away from home and take points off a team that's trying to achieve similar things to, then of course that makes it a big game. I'm not sure it's, you know, all or nothing.
but in this type of situation with the group with not many teams in, you don't get too many second chances. So yeah, of course it's a big game, and one that, you know, if we can come here and get a positive result, then it'll put us in a very good position in terms of the group. Kérdés arra vonatkozott, hogy mennyire van benne az a Walesi válogatottban a holnapi meccs tekintetében, hogy valamilyen eredményt el kellene érni. A válasz pedig az volt, hogy a csoport meglehetősen bonyolult, és nagyon jól tudjuk, hogy az utolsó mérkőzés után derül majd ki, hogy eznek a magyarországi mérkőzésnek mekkora súlya volt, de mindenképpen pontokat szeretnének szerezni. Éjfélig is ülhetnének számolgatni, matekozni, hogy most hogyan kell játszani, de mindenképpen egy fontos mérkőzésről van szó, főleg azért, mert a nyári szünet előtti utolsóról van szó. Nagyon jól tudják, hogy a nyári szünet után egy rövid időszakon belül sok mérkőzést kell majd lejátszaniuk. Jól tudják, hogy a magyarok jól kezdték a csoportot, hasonló becsvággyal rendelkeznek. Nem arról lenne szó, hogy egy mindent vagy semmit mérkőzés lenne, de mindenképpen jó, hogyha egy hasonló becsvágyú és nagyjából hasonló kvalitású csapat ellen pontokat tudnak szerezni. Ahogy a csoport jelenleg kinéz, nem úgy tűnik, hogy a csapatok túl sok második esélyt kapnának, amennyiben túl sok vereséget összeszednek. Okay, I think we've got time for 2 more questions here, and then Ian again to finish. Hi Chris. Hi. Can we get your assessment, please, of Manchester United new boy Daniel James, and perhaps you've marked him, have you, in training or with Reading? Yeah, very good player, of course, which everyone can see. I think one of the biggest strengths he has that he'll need going forward is in terms of his sort of character and his temperament, and one that now he's moving to such a big club, you know, sort of his life changes in terms of being in the spotlight more and things he has to deal with, and like I said, one of his biggest strengths is, you know, he's very grounded and he'll take everything in his stride. I don't think he'll be changing too much as a person, you know, so that'll be a big help for him, and in terms of on the pitch, he's, you know, when we can get him in the positions that we want to and doing what he's been doing all season, then it's a massive bonus for us, because sometimes, you know, there's not a lot you can do to defend against that. You know, he can mix his game up, and if you try and get too close to him, he can spin in behind, and if you give him the space, you know, and try and protect that, then he can pick the ball up and cause damage in terms of running at you. So yeah, he's learning how to mix his game up more, and different tests that he's facing, and his improvement and development has been phenomenal, really. And I'm sure, you know, now making the move, you know, that'll continue to grow, which means for Wales, you know, and being a teammate of his, it's a really good thing, and not having to, you know, to face him in the Championship. Daniel Jamesre vonatkozott a kérdés, aki a Manchester Unitednak az egyik legújabb szerzeménye, és hogy ez mennyi plusz jelent értelemszerűen a válogatottnak. A válasz pedig az volt, hogy egy remek játékosról van szó, aki egy kiforrott karakter, egy helyes temperamentumú játékos. Értelemszerűen most, hogy egy ilyen nagy csapat leigazolta, egy megváltozott az élete, sokkal inkább a reflektorfénybe került, de úgy gondolja, hogy Daniel James ezt már tudja kezelni. Egy olyan szeméről van szó, aki nagyon nagy segítsége lehet a Walesi válogatott számára, amennyiben egy megfelelő helyzetbe, pozícióba tudják hozni őt a pályán. Egy olyan játékosról beszélünk, aki nagyon jól tudja variálni a játékát, és egyre jobban megtanulta mindezt, amennyiben megfelelő teret kap, akkor életveszélyessé tud válni. Nagyon szépen fejlődött az utóbbi időben, és mivel egy ilyen nagy nevű klubhoz került, ezért bizonyos afelől, hogy tovább fog javulni, és ez ugye a Walesi válogatott javára is válik majd. Okay, take the last question from Ian. Thanks. Hi Chris, given your experience in the squad, you've been through the good times of the Euros and obviously a lot of tough times as well. What's it like for somebody like you, a senior figure, where you're coming into these games, Croatia and Hungary away, where there's so much expectation all of a sudden, where that might not have been the case earlier on in your Wales career? Yeah, of course, because of the success that we've had in recent years, you know, people expect us to get results, you know, wherever we go. That's something you have to deal with, but I think as a squad, I think we feel if we perform, you know, how we can, then we certainly don't write any games off. It's not like just because we're going, you know, to Croatia that it's a free hit. It's one that we feel that
we can get something from. So that's always been our thoughts anyway. But it's good. It's a pressure that you want, because it means you've been doing well or you are doing well. So it's better than having that expectation than people not really interested or not really sort of giving you any chance. But I think you see now the teams we play, the respect that we're given, the way that they treat the games, because we're a team that I feel can go to many places and cause teams problems and get results, as we've proven in the past, and I'm sure we will in the short future as well. So it's an exciting time to be involved. They're big games, they're ones that you can use your experience to fall back on somewhat. They're always difficult when you come to places like tomorrow evening, where it'll be a light atmosphere, a team that'll be right up against you and trying to sort of make an impact on what we're trying to do. And it's a good test, and one that I feel that we've certainly got enough about us to stand up to and get back on the plane when we go home with the right result. Az elvárásokra vonatkozott a kérdés, hogy a 2016-os Európa-bajnokság óta sokkal nagyobb elvárással viszonyulnak a walesi válogatott irányába, és ehhez hogyan viszonyul, főleg ahhoz képest, hogy ugye a kérdezett személy megért azokat az időket is, amikor a walesi válogatott szemben nem voltak ekkora elvárások. A válasz pedig az, hogy valóban a közelmúltbeli sikerek miatt eredményeket várnak el tőlük. A horvát mérkőzés előtt is megvoltak ezek az elvárások, és ők maguk is úgy gondolták, hogy többet ki tudnak majd abból hozni. De egyúttal ez egy olyan fajta nyomást jelentett és jelent, ami egy visszacsatolás arra vonatkozóan, hogy a csapat jól teljesített, és még mindig jól teljesít. Érzik ezt abban is, ahogy az ellenfél viszonyul hozzájuk, milyen tisztelettel bánik velük, és bizonyos afelől, hogy nem csak a közeli múltban, hanem az elkövetkező jövőben is meg fogják tudni nehezíteni az ellenfél dolgát. Mindenképpen ez egy izgalmas időszak a walesi válogatott számára, és a holnapi mérkőzés is majd egy jó felmérés lesz, és remélhetőleg megfelelő eredménnyel fognak tudni majd hazautazni. Okay, thank you. Diolch yn fawr. Cheers, guys, thank you. Thanks. Great memory.